piacot vesztenek az emberi alkotók. Több mint 150 nagy per fut ebben a pillanatban a modellek gyártóival szemben, és akkor ezt követően azt tudom mondani, hogy good luck. Köszönöm szépen a meghívást. Az első kérdés, hogy hallható vagyok-e így. Ugye nem kell mikrofont használják. Szuper, köszönöm szépen. Köszönöm a meghívást, meg köszönöm, hogy rám szántátok az időtöket, pedig talán a legszebb nyári napunk van, amikor nincs hőség, de mégis sütött a nap, tehát tök kellemes volt az egész nap ebből a szempontból. Szerzőjogról fogok beszélni, meg mesterséges intelligenciáról fogok mesélni egy picit. Tudom, hogy itt mindenki kreatív iparban dolgozik, tehát ezt nem kérdezzem meg, hogy ki hallott már szerzőjogról, mert nyilván mindenki hallott a szerzőjogról. Azt viszont szeretném megtudni, hogy két ilyen bevezető kérdésem van. Az egyik, hogy szerintetek mióta van szerzőjog velünk? Hogy ez milyen régi ez a... Más tipp? Az a török átok, ugye? Idén 317 éve van velünk a szerzői jog egész pontosan. Na nem Magyarországon, de Európában vagy a világon. Ma mindjárt elmesélem, hogy miért, de még mielőtt elmesélem, hogy miért 317 éve, a másik kérdésem az, hogy szerintetek miért van egyáltalán, mi a haszna? Miért vezették, miért találták ki a szerzői jogot? Mi az első megérzésetek, hogy ennek egyáltalán mi a célja? Bevétel. Ez egy jó tipp szerintem. Kifejtem a 317 évet, és aztán reflektálok erre a bevételre, mert ilyenkor azt szokták mondani, hogy új alkotások készítését ösztönözzük, a kulturális sokszínűséget teremtsük meg, és ez mind igaz, és mind nagyon fontos szempont, de az én narratívám egy picit más ehhez képest. Az én narratívám a szerzőjog kapcsán az, hogy a szerzőjog nem más, mint piaci kontroll. És az alaptörténet, ami 317 éve történt, az Angliában játszódott, és Stuart Anna nevű királynő volt éppen az uralkodó, aki azzal szembesült, hogy elkezdett a királyi udvar mellett felépülni egy ilyen gazdasági erőközpont, a könyvnyomtatóknak az erőközpontja. Nyilván céhek gyakorolták a könyvnyomtatást 300 éve Angliában, és mint bárhol máshol Európában, és olyan nagy vagyonra tett szert a könyves céh, hogy elkezdte piszkálni ez a királyi udvart. És akkor döntött egyet az uralkodó, és úgy döntött, hogy újra szervezi ezt a piacot, és a könyv nyomtatásnak a jogát elveszi a cégtől, ettől az egy központtól, és szétosztja, tehát szétporlasztja ezt a gazdasági erőközpontot. Kinek adja oda, hát nem akar létrehozni egy másik ilyen erőközpontot, ezért odaadja a szerzőknek. Mit ad oda? A másolás jogát veszi a cégektől, és adja oda a másolás jogát maguknak a szerzőknek. Másolás copy, jog right, tehát a copyrightot adja oda a szerzőjognak. Ez történt 317 éve, és aztán erre felépül persze egy teljes logika, de mégis arról van szó, hogy piaci kontrollt teremtett valamilyen kulturális vagyon, kulturális termék fölött, és ma is eként érdemes szerintem figyelni a szerzőjogot. Minden eszköz valahogy abba az irányba hat, hogy ki kontrollálja a hozzáférést, ki kontrollálja a felhasználást. És persze ennek a végeredménye egy bevétel, szerencsés esetben, és hogyha jól gazdálkodunk ezekkel az erőkkel, akkor ebből az egész társadalmunk, az egész kultúrán gazdagodni fog, és ezért érdemes ezzel az egésszel foglalkozni. A mögöttes filozófia mégis az, hogy mit honorál tulajdonképpen a szerzőjog, nem más, mint a saját szellemi befektetést, a saját szellemi alkotást. Tehát a szerzőjognak az alaptétele, hogy akkor lép be a szabályozási környezetbe, hogyha volt valami kreatív munka, egy saját alkotó tevékenység, és ennek a mai beszélgetésünkben lesz még egy csomó helyen, ahol ezt emlegetni fogom, de most még nem megyek ennyire előre, csak odáig szeretnék előre menni, hogy ezt a saját alkotó tevékenységet a magyar szerzőjog két fordulattal írja le. Úgy írja le, hogy legyen az alkotás két tulajdonsággal rendelkezzen az alkotás, legyen egyéni, eredeti. És ezt a két egyébként szép magyar szót lefordítanánk még magyarabbra, hogy érthetőbb legyen, akkor az eredetit könnyű lefordítani, ez körülbelül annyit jelent, hogy nem lopott, mert hogy saját szellemi alkotás volt. Az egyéni ez egy nehezebb dió, az valami olyasmit jelent, hogy az alkotó számára volt egy alkotói tér, amit a saját döntéseivel szabadon kitölthetett. Tehát ő dönthette el,
hogy milyen színű lesz, hogy milyen formájú lesz, hogy milyen hosszú lesz, hogy milyen zenés lesz az alkotás. Ha nincs ez az alkotói játéktér meg, mert különböző külső körülmények befolyásolják az ő tevékenységét, mondjuk megrendelői igények vagy mások, akkor egyszerűen nincsen szerzőjogi oltalom. De a szerzőjogi oltalom mégiscsak erre az egyéni eredetire épít fel, a saját alkotó tevékenységre. És ennek lesz még jelentősége, jövök mindjárt ide vissza, de előtte tovább kell egyet lépjek, és el kell azt meséljem, hogy a szerzőjog az nem csinál mást, mint követi a technológiának a kihívásait. Akkor fejlődik a szerzői jog, amikor valami új technológia kerül tömeges használatra, könyvnyomtatás, azt most elmeséltem már, rádiózás, televíziózás, hangrögzítés, filmfelvétel, internet, hát és az elmúlt pár évben pedig a mesterséges intelligencia, ami velünk van. Ebből két dolog következik, nem ebből egy dolog következik, hogy a szerzőjog az mindig utána megy a technikai fejlődésnek, nem tudja megelőzni, nem is feladata megelőzni, hiszen piaci kontrollról van szó, piaci kontrollt adott piaci környezetben tudunk gyakorolni, tehát soha nem diktálja a tempót, hanem mindig megy utána az eseményeknek, hogy milyen gyorsan, arról persze lehet beszélgetni. Van egy másik jellegzetessége és a szerzőjognak, én ezt imádom, ha valamiért szeretem a szerzőjogot, akkor az egyik az ez, hogy megőrizte azt a fogalomkészletét, amit mondjuk 250 éve kidolgoztak egy nemzetközi szerződésben. Ez azt jelenti, hogy internetről, digitális technikáról, mesterséges intelligenciáról olyan fogalmakkal beszélünk, mint amiről annak idején a rádiózás megszületésekor is beszéltek, vagyis dobozolunk, ilyen archaikusnak látszó dobozokba gyömösszöljük be ezeket az új fogalmakat. Ez számomra egy rendkívül szórakoztató logikai játék, hogy lehet leírni nagyon hagyományos fogalmakkal, valami nagyon modernet, amit most tanulunk így közösen. Tehát a szerzőjog követi a technológiát, és hogy jönnek egymás után a fejlődések, egyszer csak elérkezünk oda, hogy szembe találjuk magunkat ezzel a bazin nagy fekete dobozzal, ami nem véletlenül lett fekete doboz, tehát nem hiányzik valami, hanem sokáig azt értettük meg a mesterséges intelligenciára, hogy ez egy doboz, nem tudjuk, mi történik benne, adunk neki adatot, kijön belőle valami, középen meg történik a varázslás, de nem tudjuk egész pontosan mi. És ez azért fontos, hogy megértsük, mert amikor a mesterséges intelligenciáról elkezdett gondolkozni a jog, meg a szerzői jog, az 2017-2018 környékén volt. Persze mesterséges intelligencia szerűségek voltak már korábban is velünk, legfeljebb nem így hívtuk, de a 2010-es évek második felére, vagy a közepére igen jelentőssé vált ennek a technológiának a tudományos célú felhasználása. Tehát az volt a fejekben, hogy találjuk meg a rák gyógyszerét. És ahhoz kell nekünk mindenféle ilyen varázslást csinálni, és tulajdonképpen mindegy is, hogy mit igényel ez a társadalomtól, mondjuk, hogy milyen betanítási adatokon kell keresztül esni, mert az a fontos, hogy megtaláljuk a rák gyógyszerét. És ez egy akceptálható szempont volt, és ebben a környezetben születik meg az a szerzőjogi keret, ami máig meghatározza a szerzőjognak a viszonyulását a mesterséges intelligenciához, még egyszer, ez 2019. Még nincs velünk ChatGPT. Még semmi ilyesmi nincsen, csak ennek a tudományos felhasználása volt. Mi ez a fogalmi keret? Most, amiről beszélek, a mesterséges intelligenciának a bemenő oldala, a betanítási szakasz, ezt úgy írja le a szerzőjog, hogy szöveg és adatbányászat, text and data mining, ahogy az angol mondja, ami arról szól, hogy adjunk oda minél több adatot valamilyen varázsdoboznak, hogy az meg tudja csócsálni, és mindenféle új mintázatokat fel tudjon belőle ismerni, és a végén kiessen belőle valami új gyógyszer, valami új technológia, de nem a kreatív iparról beszélgetünk. És erre a szöveg és adatbányászat, ami kifejezetten tudományos célú volt, amikor ez a szabály megszületett, 2019-ben azt mondta a jogalkotó, hogy ez legyen szabad, ne korlátozzuk a tudomány fejlődését, pusztán csak azért, mert valakinek egy szövegen van valami jogosítványa, végre találjuk már meg a rák gyógyszerét, és ehhez oda kell adni ezt az úgynevezett szabad felhasználást. 2019-ben fogadták el ezt a szabályt, 2021-re, ez egy uniós szabály, amiről beszélek, 2021-re kellett átültetni a tagállami jogba, Magyarország élenjáró volt, mint minden ilyen esetben, 2021 júniusára átültette Magyarország ezt a szabályt, de még mindig nem voltunk a kreatív iparnál, mert a kreatív ipar valamikor picit később szembesült ezzel a kihívással, nem is olyan sokkal később, alig egy évvel később, 2022 novemberében vált teljesen nyilvánvalóvá, hogy itt valami érkezik a kreatív iparba,
Én ezt rendkívül gyűlöltem, ezt az időszakot, mert nem telt el 3 hét a disszertációm benyújtását követően, amikor megjelent a ChatGPT, és a disszertációmnak az egyik állítása az volt, hogy a mesterséges intelligencia csomó mindent meg tud csinálni, de az emberi alkotást nem tudja utánozni ma még. És ez pont 3 hétig volt érvényes ez az állítás, úgyhogy nagyon szerettem ezt az időszakot, pedig persze ugye nem ez volt a kreatív iparnak az első szembesülése az AI-jal, vagy az MI-vel, hiszen bár a ChatGPT robbant a legnagyobbat, tehát az volt, amire felkapták a hétköznapi emberek a figyelmet, de hát előtte egy pár hónappal azért csak megjelent a Stable Diffusion modell, pár hónappal korábban az már elérhető volt, tehát a text-to-image széleskörű MI modell az korábban volt, mint a text-to-text típusú mesterséges intelligencia megjelenése. Ez az a pont, amikor szembesül, hát először a kreatív szakma, aztán a kreatív szakma sikítozása után előbb-utóbb a jogalkotó is elkezd szembesülni azzal, hogy a tudományos világra kitalált speciális szabad felhasználás beszüremlik a kreatív iparba, és ez ott bajt okozhat, vagy legalább lehetőségeket is ad, meg bajt is okozhat, minden esetre gondolkozni kéne vele. Ez a gondolkozás nem volt túl gyors, a károk viszont szinte azonnaliak voltak, és ennek ez a közepesen szép ábra a végeredménye, ez a idén júniusban tudottan elindult pereknek a térképe. Több mint 150 nagy per fut ebben a pillanatban a modellek gyártóival szemben, a felperesi oldalon jellemzően tartalom jogosultak állnak, tartalomgazdák állnak, tartalom előállítók állnak, filmstúdiók, könyvkiadók, hangfelvételkiadók, előadóművészek, akik a tartalmat gyártják, és az is látszódik ebből a hát tényleg áttekinthetetlen ábrából, hogy nincsen olyan kontinens, ami nem érintett ezzel a dologgal, hát talán Afrikából nem tudunk jelentős pert, mert ott talán nem a modellkészítők a legerősebbek, de Amerika nyilván egy fő központi területe ezeknek a pereknek, és még egy dologra hívnám fel a figyelmet, most nem tudok mutogatni, pedig ott Magyarországon kéne lennie egy, hát EU névre van elmaszkolva, de ez egy magyar ügy, ami elment az Európai Bíróság elé, és egyébként sajtókiadó jogokat érint, de a mesterséges intelligenciára vonatkozik, és az Európai Bíróság úgy tűnik, hogy ebben az ügyben fog először állásfoglalni mesterséges intelligencia és kreatív ipar kapcsán egy egyébként tök elbaltázott, teljesen nem létező fake perben fog először állásfoglalni az Európai Bíróság. De ez egy nem létező ügy. De ebben most nem megyek bele. Tehát, hogy úgy tűnik, hogy ez a szabályozás, amit 2019-ben kitaláltak a tudományos világra, az elkezd bajt csinálni. Betanítási oldalon mindenképpen ennek az ábrázolása van itt, de hát persze nekünk nem csak betanítási oldalunk van, hanem vannak kimeneti tartalmaink is, hiszen a mesterséges intelligenciát a kreatív szakma az alkotás felgyorsítására, időnként helyettesítésére használja, és ezért egy picit érdemes ezt a fekete dobozt, amit az előbb mutattam, picit egy ilyen röntgengébe betolni, hogy itt mi is van. Amiről eddig beszéltem, az a betanítási oldal. Azt most nem ismétlem meg, de legalább 2 másik réteggel, vagy 3 réteggel érdemes foglalkozni, nem fogunk mindenre kitérni most. A fekete dobozon belül fut egy szoftver. A mesterséges intelligencia modell, nyilván ez egy szoftver alapú dolog, azt nyilván védi a szerzőjog, ha csak nem a szoftvert is maga az AI írja, mint hogy egyébként a Cloud nevű terméket az AI írja, tehát ott a szerzőjogi oldalomnak elkezd elfogyni a levegője. Van mögötte egy adatbázis, ez is biztos, ugye tokenizálják a betanítási adatokat, a betanítási adatok egyébként hosszú távon túlnyomó részt nem kerülnek megőrzésre, hanem ezeket lefordítják ilyen elemi részecskékre, és azokat tárolják el, az ebből levonható tulajdonságokat tárolják el, de van benne egy védett adatbázis, ezt akarom mondani. Ez van tehát a gépen belül. És akkor van még egy bemenő adat, hát ez maga a prompt, amivel meghívjuk a gépet, segítséget kérünk tőle, kiadjuk neki a feladatot valamilyen részletezettséggel, ameddig, tehát a prompt az 2 szempontból is lehet jelentős, részint maga a prompt szövege állhat szerzőjogi oltalom alatt, hogyha az egyéni eredeti jelleggel rendelkezik, ennek túl nagy jelentősége szerintem nincsen, de azért hangozzék el. A másik, ami viszont igen fontos, hogy az egy nagyon komoly műszaki szervezési tudást igényel, hogy kell jól promptolni egy modellt,
hogy azt adja ki válaszul, ami legalább körülbelül azt adja ki válaszul, mint amit én szeretnék. Ez tehát egy know-how, ami üzletileg vagy jogilag szintén lehet védett. De ezeket most ellapozom, ezekkel nem fogok foglalkozni, mert amivel viszont foglalkozni kell, az a kimenet, amit kiköp a modell a promptolás után. És itt az állítás a következő. Ha visszamegyünk a legelső diára, ahol elmondtam, hogy a szerzőjog saját szellemi tevékenységet véd, egyéni eredeti alkotásokat, akkor innen már csak egy lépést kell tegyünk odáig, hogy megállapíthassuk, hogy a teljes egészében GenAI tartalmak nem állhatnak szerzőjogi oltalom alatt, és most szándékosan fogalmaztam ilyen nagyon jogásziasan, ilyen körmönfontan. Tehát azok a tartalmak, ahol az emberi beavatkozás annyi volt, hogy adtam egy promptot, a gép valamit csinált, kiadott, vagy tetszett, vagy nem tetszett, ha nem tetszett, újra promptoltam, és kiadott valamit, ez a tartalom, ami onnan kijött, biztos, hogy nem fog szerzőjogi oltalom alatt állni a mai tudásunk szerint. Ez ma már számtalan bírósági ítélet alátámasztja. Miért nem? Azért nem állhat szerzőjogi oltalom, van egy ilyen formális jogászi válasz, ez az, hogy minden nemzeti jog, minden nemzetközi szerződés a természetes személyhez, az emberhez köti a szerzőjogosítványokat. A gép meg nem ember. Ez a formális jogi válasz. De van ennek egy tartalmi része is. A tartalmi része az úgy foglalható össze, hogy az alkotó folyamat az egy olyan tevékenység, ahol az alkotó kontrollálja a kimenetet. Leül a papír elé egy tollal a kezében, és hát lehet, hogy nem tudja az utolsó mondatát is a regényének, de kontrollálja a teljes folyamatot. Persze javítgatja, újraírja, de ő kontrollálja. Na most az AI modellek esetén, hogyha full GenAI tartalomra beszélünk, ez a kontroll nincs. Szinte egyáltalán nincsen, hiszen ezek statisztikai modellek, ahogy ma ismerjük őket, a betanítási adatokon alapulnak, valamilyen statisztikai átlagot próbálnak kisúlyozni, a promptnak megfelel, meg a betanítási adatnak megfelel, meg a finom hangolásnak köszönhetően, de nincs benne a kontroll. Ha én kiadok egy promptot ma, és a mellettem lévő számítógépen kiadják pont ugyanabban a környezetben ugyanazt a promptot, nem ugyanazt a választ fogom kapni, de használok egy olyan eszközt, ami kifejezetten jogászoknak van, úgy hívják, hogy Libra, két felületen érem el. Elérem egy webes felületen, és elérem a Word-be egy ilyen addonként is tudok vele a konkrét szöveg kapcsán beszélgetni, de a webes felületre is be tudom tölteni a tartalmat. Ugyanazt a promptot beadom, tök mást választ kapok. Persze a tartalom, tehát a lényegi része, azok lesznek, de máshogy van megfogalmazva, vagyis nincs kontrollon fölötte, és ez igaz egyébként a kreatív szakmában használt AI modellekre is, hogy nincs olyan, abban az értelemben nincs kontroll a tartalom fölött, mint ahogy a hagyományos alkotó folyamatnál, vésővel és kalapáccsal, nem tudom, zongorabillentyűkkel, vagy akár a ceruzával az animáció készítésnél. Ilyen típusú kontroll nincsen, vagyis nem állhat szerzőjogi oltalom alatt, legalábbis abban az értelemben, hogy a promptoló nem fog fölötte jogosítványokkal rendelkezni. Ugyanakkor cipeli magával azokat a szerzőjogi jogosítványokat, amit a betanítás során használtak föl. Mert hogy odaadták neki a teljes kulturális kincset akkor, amikor ezeket a statisztikai modelleket létrehozták. Ha nem adták volna oda, akkor ezek a gépek sose lettek volna annyira okosak, hogy azokat a feladatokat ellássák, mint amiket ma ellátnak. Márpedig ez az odaadtam neki, hogy tanulja meg, ez szerzőjogi értelemben egy többszörözés, hiszen egy példány helyett több példány lett, legalább időszakosan odaadtam a számítógépnek, ameddig tokenizálta, elraktározta és aztán eltette, és ez nem kértek engedélyt, sőt nem csak, hogy engedélyt nem kértek, hanem nagyon sok esetben egyébként nettó kalózoldalakról töltötték le a tartalmat, mert túl macerás volt hozzájutni ezekhez a tartalmakhoz. Felmentek a torrentre, leúzták a teljes tartalmat, időnként felmentek a sötét internetre, és leúzták a tartalmat, hogy betaníthassák, hogy aztán felvértezzék ezekkel a tulajdonságokkal ezeket a modelleket. És akkor most a végére ugrok, tehát van egy nem szabályszerűen elvégzett betanítás, van egy idő előtt hozott uniós szabályozás, és ennek a kettőnek az együttes eredménye az, hogy ma az AI modellek olyan tartalmakat képesek generálni, amik konkurálnak az emberi alkotással. Piacot vesztenek az emberi alkotók.
az AI miatt. Persze az AI egy csomó lehetőséget is ad, nagyon felgyorsítja a folyamatokat, nagyon sok folyamatot ki tud váltani, de hát ez mégiscsak úgy történik, hogy akkor elküldök 3 szakembert a stúdióban, mert már nincsen rá szükség. Tehát egyszerűen elveszi az emberek piacát ez a technológia. Most tudom, hogy itt a fókuszban animáció áll, filmkészítés áll, és mindegy is, hogy ez művészfilm, valamilyen alkalmazott terület, mondjuk reklámkészítés, tehát audiovizuális tartalmakról beszélgetünk, és mindenképpen el kell mondjam itt ezen a ponton, hogy ez a terület még sokkal komplexebb annál, mint hogyha egyszerűen irodalmi művekről beszélnénk, könyvekről beszélnénk. Az önmagában is elég bonyolult itt az AI viszonyrendszerében. És azért sokkal bonyolultabb a téma, mert hogy az audiovizuális tartalom egy összetett műforma. Sok alkotó dolgozik, aki írja a scriptet, aki megrajzolja, aki elkészíti hozzá a szinkront. Tehát egy csomó jogosult dolgozik vele, és akkor, amikor AI modelleket használunk ebben az alkotási folyamatban, akkor persze nem minden részterületen használjuk ezeket a modelleket, hanem ahol hatékonyan lehet ezeket hasznosítani. És bár az az állításom, hogy a szerzői jog nem védi az outputot abban az értelemben, hogy a promptoló nem fog rendelkezni fölötte jogosítványokkal, de meg kell említsem, hogy a kiköpött tartalom nem szerzői, hanem más típusú védelem alatt persze állhat, ezt úgy hívjuk, hogy szomszédos jogi védelem. A filmnek nem kell feltétlenül kreatívnak lennie ahhoz, hogy a film előállító a film fölött jogosítványokkal rendelkezzen, csak hogy ez nem szerzői típusú, hanem úgynevezett szomszédos jogi jogosítvány, és az AI által elkészített film is ebben az értelemben film, mert az a film is film, amikor egy biztonsági kamerával rögzítem ezt a helyiséget, semmilyen kreatív tartalom nem volt benne, de a nyersanyag az védett. És ugyanígy igaz az AI tartalomra is. Tehát miért átmegyünk az audiovizuális területre, azt szeretném ezzel kapcsolatban megemlíteni, hogy már nem egy dimenziós a gondolkozásunk, hanem jogosulti csoportonként, alkotóként kell ezeket a rétegeket egymás mellett értelmezni. Nem egyszerű feladat, nagyon pontosan kell érteni, hogy ki mit dolgozott benne ahhoz, hogy a végén meg tudjuk állapítani, van-e fölötte szerzőjogi védelem vagy sem, vagy szomszédos jogi védelem vagy sem. Haladunk előre az időbe, megállapítottuk, hogy a kreatív szakmában bajokat is okozhat, persze nem csak a kreatív szakmában okozhat bajokat, az Unió is elkezd ezzel valamilyen kapkodó módon gondolkozni, és akkor születik egy új jogszabály. Ez az úgynevezett AI Act, ami másfél évvel ezelőtt került kihirdetésre, és azt várta tőle sok szakma, hogy na most végre lesznek válaszaink. De hogyha nagyon őszinték vagyunk, akkor az AI Act elfogadásakor a jogalkotó fejében az volt, hogy a Skynet ne vegye át a hatalmat, arra koncentrált, csak arra koncentrált, a kreatív iparra egyáltalán nem koncentrált, annyira nem koncentrált, hogy az elfogadás előtti utolsó szövegváltozatnál került be egyáltalán az egy szakasz az AI Act-be, amit aztán később elfogadtak, aminek a hatályba lépése egyébként idén augusztusban lett volna, ha el nem halasztották volna decemberre. Éppen most jelent meg a uniós hivatalos közlönybe, hogy 4 hónappal elhalasztották ezt a rendelkezést. Mit mond az AI Act? Azt mondja az AI Act, hogy hát kedves modell, szolgáltatók, kedves AI használók, tessék betartani a törvényeket. Ha nagyon, nagyon le akarom egyszerűsíteni, egy kollégám azt szoktam mondani, hogy ez ilyen homeopátiás gyógyszer volt, hogy jó keveset tettünk bele, és azt is jól felégítottuk. Tehát, hogy körülbelül az AI Act-nek a szerzőjogi megközelítése, de egy rendelkezés tényleg van, ezt úgy hívják, hogy labeling vagy marking, 2 különböző dologról, de egymással összefüggő dologról van szó, és kifejezetten a generatív AI-jal előállított tartalmakra vonatkozik, meg a deepfake tartalmakra vonatkozik. A modell készítők számára azt a feladatot adja az AI Act, hogyha az ő terméke képes generatív AI tartalmat előállítani, akkor tessék belekódolni a tartalomba azt a vízjelet, amivel később detektálhatóvá válik, hogy ez egy generatív AI tartalom. Szintetikus tartalom, hogy el lehessen választani egymástól a szintetikus meg az emberi tartalmat. Aki pedig használja ezeket az eszközöket, az ő feladata pedig az, hogy ha egyszer generatív tartalomról van szó, vagy deepfake tartalomról van szó, akkor tessék tájékoztatni a nézőt, hallgatót, tehát attól függ, milyen tartalomról van szó, hogy ez nem emberi, ez a dolog, amit tetszenek fogyasztani.
Ez nagyon fontos, ez a transzparenciához hozzájárul egyébként, hogy szét lehessen ezeket szálazni egymáshoz, és a nagy platformok egy része törekszik is arra, hogy ezeknek a szabályoknak megfeleljen. Nem annyira lelkesek egyébként, mert ez rombolja a piacukat időnként, azt gondolják, hogy rombolja a piacukat, de rögtön zárójeleznem is kell az egészet, amit most elmondtam, mert hogy az a feladat, hogy tessék megjelölni a szintetikus tartalmat, nem ideértve a kreatív tartalmakat, mert a kreatív tartalmaknál egyébként ezt csak olyan módon kell megjelölni, ami nem befolyásolja a műélvezetet. Tehát nem kell a jobb felső sarokba föltennem az AI jelzést, hanem elég a vége stáblistába, a kreditlistába föltennem, hogy egyébként ebben voltak generatív AI tartalmak is, hát hogy ez milyen, tehát még a moziba se nézi senki végig a kredit listát, hát még a televízióban le se adják ezeket, de még a streaming szolgáltatók is ugye lecsapja az egészet, és próbálja a következő tartalmat odaadni. Egyébként rendkívül szellemes jelöléseket kell használni a szintetikus tartalom megjelölésére, senki nem találja ki, azt kell rá fölírni, hogy AI. Ezt mondja az Európai Bizottság, ezen sokáig dolgozott egyébként ezen a jelölés sorozaton, és azt kell mondjam, hogy van ennek inverze is, tehát hogy nem aprózták el, van fehér-fekete megoldása is, nem csak fekete-fehér megoldása. Ez az elvárás, amit elvár az AI-ek, ez tehát biztos, hogy nem hoz senki számára megnyugvást. Az volt az eredeti felkérés, hogy fél órát beszéljek, most már szépen lassan a végén vagyok, és hogy beszéljek kockázatokról. Szerintem már sok mindent elmondtam, az egyik kockázat az, hogy ha AI-t használ a csapat, akkor nem biztos, hogy a végeredmény védett lesz. Olcsóban készítem el, mert sok feladatban segített engem, gyorsabb voltam, kevesebb szakember kellett, de a végeredmény nem áll olyan erős védelem alatt, mint egy emberi alkotás. Vagyis az értékesíthetősége, mihez kikerült a nyilvánossághoz, sokkal rosszabb lesz, mert sokkal kevesebb jogosítványt tudok gyakorolni. Ez az egyik kockázat, amit szerettem volna említeni. A másik kockázat, hogy vajon mivel szembesül az ember akkor, vagy a cég akkor, hogyha AI eszközt használ, és aztán kopogtatnak nála, hogy hát ez az output, ez bizony sérti ennek, meg annak a szerzőjogát. Hát mondjuk a hétköznapi dolgokra használt ilyen AI modelleknél ez a kockázat talán nem túl jelentős, de hogyha kreatív területre tévedünk, akkor azért van ennek jelentősége, és ilyenkor az első válasz az, hogy hát tessenek olyan AI modelleket használni, amik etikusan tanították be a modellt, és akkor nem ütközhet az ember ilyen problémába, és akkor az ilyen vizuális területen, hát mondjuk az Adobe az mondjuk adja magát, hogy akkor az biztos egy olyan szolgáltató, aki erre odafigyel, és valóban, hogy az ember megnézi az Adobe-nak, hogy hívják Firefly, vagy hogy hívják ezt a terméket, akkor ő azt életi magára, hogy baromi etikusan tanították be, csak saját tartalmaikra letették meg, üzembiztos, hogy nem lehet ott semmi probléma, és az ember ezt elhiszi, vagy nem hiszi el. Hát én jogász vagyok, nekem könnyű dolgom van, én elkezdem ilyenkor bújni az ASF-eket, és néhány elemet megmutatok csak belőle. Tehát ez a marketing duma, hogy etikusan tanítottuk be, és hogy senki nem ütheti meg a bokáját. 3 elemet fogok megemlíteni, hogy milyen kockázattal szembesül akkor az ember, hogyha mégis zökkenő van, miért a kreatív szakmához fognak menni, mert nem lehet tudni, az Adobe volt a háttérben, tehát ha valami szerzőgi probléma van, akkor elmennek a stúdióhoz, elkezdik rugdalni őt, és hogyha igaz volt az állítás, mert az Adobe hazugságot mondott, nyilván nem így van, akkor majd a stúdió tud elmenni az Adobe-hoz. Ha el tud menni az Adobe-hoz, el tud-e menni? Azt mondja az Adobe-nak az ASF-e, hogy oké, rendben, ha mégse úgy lenne, akkor majd helytállok. $100, jó, oké, de hogyha nem fizettél 3 hónapon keresztül $100 sem nekem, akkor csak addig. Jó, tehát eddig fogok helytállni, hogyha mégis valami disznóság kiderült volna. Ez azt kell mondjam, hogy elveszi az ember kedvét, hogy elinduljon az Adobe felé, de hogyha megnézzük a következő szöveget, ami azt mondja, hogy mindezt Londonba tegyem meg, akkor pláne sőt elmegy a kedvem arra, hogy elinduljak az Adobe-val szembe, de jó, ne legyünk rossz hiszeműek, mert ez az Adobe-nak az tényleg általános minden termékére igaz ASF, azért van nekik saját szövegük az AI modellekre is, de akkor nézzük meg azt is, mert abban biztos jó lesz majd nekünk, és az meg azt mondja, hogy az meg ezt mondja. És akkor ezt követően azt tudom mondani, hogy good luck, mert hogy
mert hogy nem lehet fölmérni valójában ezeket a kockázatokat ma. Sajnos nem lehet fölmérni ezeket a kockázatokat, és tényleg futja az ember ezeket a problémákat, és üzembiztosan a stúdiót fogják először megtalálni, mert a stúdió neve ismert lesz. Hogy milyen modell van a háttérben, az már nem lesz ismert. Tehát a stúdióhoz fog jönni az igény, és majd ő leboxolja, hogyha le tudja boxolni. Szerintem letelt az időm, meg talán túl is léptem, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet. Ha van kérdés, akkor megpróbálok válaszolni, megpróbálok.